Testvérek, most ugrunk egy fejezetet, mert itt a 36. fejezetben egy nagyon hosszú nemzetségtáblázat van, Ézsaúnak a nemzetsége. Biztos nagyon tanulságos, de még a neveket kiolvasni is nagyon nehéz. Úgyhogy a 37. fejezet első versétől fogom olvasni az igét, az első 11 verset, maradjunk ülve, és így hallgassuk Isten igéjét. Tehát Mózes első könyve, 37. fejezet. És első verstől. Jákob is azon a földön lakott, ahol apja jövevény volt, Kánaán földjén. Ez Jákob nemzetségének a története. Amikor József 17 éves lett, testvéreivel együtt a nyájat legeltette, és ő volt a bojtár Bilhának és Zilpának, apja feleségeinek a fiai mellett. József rossz híreket hordott róluk az apjuknak. De Izrael Józsefet minden fiánál jobban szerette, mert öreg korában született fia volt, és ezért tarka ruhát csináltatott neki. Amikor testvérei látták, hogy apjuk jobban szereti őt minden testvérénél, úgy meggyűlölték, hogy egy jó szót sem tudtak hozzá szólni. Egyszer József álmodott, elmondta testvéreinek, és emiatt még jobban meggyűlölték. Ezt mondta nekik, hallgassátok csak meg azt az álmot, amelyet álmodtam. Éppen kévéket kötöttünk a mezőn, az én kévém fölkelt, és álva is maradt, a ti kévéitek pedig körülállták, és leborultak az én kévém előtt. Testvérei azt mondták neki, talán király akarsz lenni fölöttünk, vagy uralkodni akarsz rajtunk? És még jobban meggyűlölték az álmaiért és beszédéért. Egy másik álmot is álmodott, és azt is elbeszélte testvéreinek. Ezt mondta, már megint álmodtam valamit, egyszer csak leborult előttem a nap, a hold és 11 csillag. Amikor ezt apjának és testvéreinek elbeszélte, az apja megdorgálta, és ezt mondta neki, micsoda álmot álmodtál. Talán bizony járuljunk eléd anyáddal és testvéreiddel együtt, hogy földre boruljunk előtted? Ezért féltékenykezni kezdtek rá a testvérei, apja pedig megjegyezte ezt a dolgot. Imádkozzunk! Atyán, kérünk, hogy áld meg ezt a mai Biblia tanulmányunkat, ad Uram, hogy ebből a régi történetből tudjunk mi is tanulni, akár a családjainkra nézve, akár emberi kapcsolatainkra nézve. Köszönöm neked, Istenem, hogy velünk is van terved, úgy, mint ahogyan Józseffel is volt terved, és vezetted az ő életét. Köszönöm neked, Uram, hogy ez a terv ez jó, és még akkor is, hogyha lehet, hogy nehézségeken megyünk keresztül, akkor is te tartod a kezedben a mi életünket, legyen így továbbra is. Amen. Amen. Tessék, ott fejeztük be a történetét Jákobnak, amikor Isten újból szövetséget kötött vele Bételnél, és helyreállította az ő kapcsolatát, és újból visszaadta a nevét Jákobnak, és újból úgy nevezte, hogy Izrael. Ezután a szövetségkötés után jöttek nehéz időszakok még Jákob életében, vagy Izraelnek az életében. Az egyik dolog az volt, hogy meghal az ő felesége Ráhel, akit nagyon szeretett. És ez fontos a mai történetnek is a megértésében, hogy talán éppen azért szereti nagyon az ő fiát, így Jákob, Józsefet, mert hogy ő Ráheltől származott, és talán ezért is kivételezik vele annyira, mivel meghalt az ő édesanyja, és hogy úgy érezte talán, hogy még inkább kell talán ő rá odafigyelnie. De hát az is benne volt, hogy Ráhel volt az életének a nagy szerelme. Aztán egy másik halálról is olvasunk itt a 35. fejezetnek a végén, hogy meghal Izsák, akiről azt olvasjuk, hogy 180 esztendő volt az ő életkora, hát jó hosszú időt adott neki az Úr, mindnekünk valószínűleg nem lesz ilyen hosszú az életünk, sőt biztosra vehetjük, hogy nem lesz ilyen hosszú életünk. Tehát azt látjuk, hogy Izsák azért nem igazán látta át, hogy mikor lesz az ő életének vége, hiszen már sokkal korábban megáldotta az ő fiait, mert ő már akkor készült arra, hogy valószínű, hogy meg fog halni. De hát az Úr még kb. 30 évet ezek után adott neki, és így akkor halt meg itt Izsák. És azt olvassuk róla, hogy Ézsau és Jákob együtt temetik el, ami önmagában egy
azt mondom, egy szimbolik, egy szép kép, mert hogy a két fiú, akik mindig is viaskodtak egymással, mindig vetélkedtek egymással, most az apjuknak a sírjánál újból együtt vannak, és újból együtt gyászolják az ő édesapjukat. Tehát itt látunk két gyászt is így Jákobnak az életében, és mindez azok után történt, hogy úgymond helyreállt az ő kapcsolata az Istennel. Az ember arra számított volna, hogy itt most valamilyen sokkal jobb dolgok fognak történni majd Jákobnak a történetében, és mégis Isten azt engedte meg, hogy most ez a két haláleset történjen az ő családjába. És hogyha mi életünkben is történnek ilyen rossz dolgok, talán a legfájdalmasabb az, amikor az embernek valakit, akit nagyon szeret, kell elengednie. Hát itt két legfontosabb személy talán az életében megy el rövid időn belül Jákobnak, ugye az ő édesapja és az ő felesége, életének a szerelme. Hát ez nehéz az embernek. Már egy halálesetet is feldolgozni, de nem, hogy kettő ilyet. Bizonyára már mi is átestünk már veszteségeken az életben, és voltak talán erről fájdalmaink az életbe. Nem tudjuk kikerülni. Ez az életnek a része. Ugyanakkor azzal a reménységgel vagyunk és élünk itt a Földön, hogy akik az úréi, azok hazaérkeztek. És itt azt gondolom, hogy Ráhelnak az életében is, és úgy Izsáknak az életében is, bár sok rossz dolog is történt az életükben, nem mindig voltak Isten mellett hűségesek, de mégis Istennek a gyermekei voltak, így ők hazaérkeztek, és ez a reménysége lehetett Jákobnak is, hogy így tudta elengedni az ő feleségét, és így tudta elengedni az ő édesapját. És ezek után történik ez a hosszú nemzetség táblázat, ami tulajdonképpen lezárja Ézsaúnak a történetét, mostantól fogva Ézsaúval már nem foglalkozik tovább Isten igéje, ő egy teljesen más utat választott, függetlenül attól, hogy Jákobbal kibékül, hogy valamilyen megtérésélmény, vagy valamilyen Isten élménye volt, amikor az Isten őt valahol megszólítja, és amit mondott is annak idején neki Jákob, hogy amikor rád nézek, mintha az Isten arcát látnám az ő kegyelmes viselkedéséből, mégis ennek ellenére ő egy másik utat választott, és az ő nemzetség táblázata tulajdonképpen idegen népek, idegen vezetőknek a történeteit látjuk, az edomi törzsnek a kiteljesedését és annak az elszaporodását látjuk, amelyik egyébként majd Isten népének valamilyen szinten ellenségévé is lesz, és folyamatosan majd ez a harc megy Izrael népe és az edomita nép között. És ezek után tér rá ugye József történetére, és ez az atyák történetének a leghosszabb szakasza, tehát vele foglalkozik Mózes első könyve a leghosszabb ideig. Persze Ábrahámnak a története volt talán a legfontosabb, de mégis ezek után Izsáknak és Jákobnak a története József története mellett sokkal rövidebb, ahogyan követi az ő életüket. Józsefnek a története ráadásul számunkra nagyon bátorító lehet, ugyanis az ő életéből hiányoznak azok a mélypontok, vagy éppen bukások, amik jellemezték az atyáknak a történetét, kezdve Ábrahámtól, de hát tudjuk, hogy Izsáknak és Jákobnak is megvoltak ezek a mélypontjai. Addig Józsefnél majd azt fogjuk látni, hogy ő végig hűséges marad az Istenhez, és így sokkal inkább tekinthetjük magunk előtt példaképnek Józsefet, mint mondjuk a többi ősatyát, akiket látunk mellette. Hát az ő élete mégis itt ebben az első történetben nem úgy néz ki, mint aki tökéletesen úgy cselekszik, mint ahogyan azt kellene talán. Meggondolatlan volt, még egy tinédzser volt, 17 éves volt, és hát lehet, hogy majd
néhány évvel később már máshogy cselekedett volna, főleg abban a tekintetben, hogy rossz hírt hord édesapjának a saját testvéreiről. Nem biztos, hogy az annyira bölcs volt, hogy az álmait úgy megosztotta az ő testvéreivel, de mégis azt kell látnunk, hogy ez a történet mégis az Isten tervébe beleillik, hiszen ez is hozzátartozik ahhoz, hogy aztán később oda kerül József, ahol neki lennie kell. Mert hogy neki meg kell járnia majd azt az utat, amit az Isten elgondolt számára. És persze úgy az ember ilyenkor elgondolkodik, hogy mennyire szabad az ember, vagy ez előre meg van írva ez a történet, hogy Józsefnek el kell, hogy jusson a kútba, aztán el kell, hogy jusson majd Egyiptomba, aztán ott is börtönbe kell, hogy kerüljön. Ez mennyire az Istennek az előre megírt forgatókönyve József életére, vagy mennyire van benne Józsefnek akár a saját döntése, meg az emberek többi döntése. Én úgy gondolom, hogy ez egy nagy titok. Nehéz belepillantani, hogy vajon az Isten a mi életünket előre megírta-e, vagy előre látta-e az, hogy mik fognak történni az életünkbe, de az biztos, hogy az Istennek van egy terve. És az ő tervébe vannak könnyű időszakok, és az Isten tervébe vannak még nehéz időszakok is, így Józsefnek az életében is. De látjuk azt, hogy az a család, amit látunk, tovább folytatódik az a családi, nem azt mondom, hogy átok, hanem egy helytelen viselkedés, hogy a szülők nem bánnak jól a gyermekeikkel. Ugye ezt láttuk már ugye Jákob szüleinél is, Izsáknál és Rebekánál, hogy miközben Izsák Ézsaut kedvelte, Rebeka sokkal inkább Jákobot kedvelte, és aztán ez valahol a kettejük konfliktusához is vezetett. És itt ugyanúgy látjuk, hogy József kivételezik, vagy nem József, Jákob kivételezik Józseffel, és ennek a következménye aztán a gyermekek viselkedésében és a kapcsolataiban meglátszik. És erről már beszéltük, hogy mennyire nagy felelősség a szülőkön, hogy egyenlő módon bánjanak, vagy hasonló módon bánjanak a gyermekeikkel, hogy ne legyen úgymond a kedvenc, és aztán meg a másik, akit kevésbé szeretünk, mert az valahol a kettejük kapcsolatát is megrontja, meg hát komoly sérüléseket okoz. És hát, hogy mennyire kifejezte Jákob azt, hogy neki József, aki a legkedvesebb gyermeke, itt úgy olvasok, hogy csináltatott neki egy tarka ruhát. Hát ez most nekünk nem biztos, hogy annyira nagy dolognak tűnik, mert ma gyakran vesznek ruhát a szülők a gyermekeknek, de ez ilyen tarka ruha, ez egy nagyon drága dolog volt, és ez bizonyára nem vett a többi gyermekének, mert akkor azt is leírta volna a Biblia. Tehát csak neki vette. És a többi gyermek már emiatt is irigykedett rá, nem biztos, hogy csupán a ruha miatt, hanem az, hogy ebből is látták azt, amit addig is tudtak, hogy az ő édesapjuk Józsefet szereti. És aztán látjuk azt, hogy József a bátyai mellett kezd el dolgozni, itt ráadásul Bilha és Zilpa gyermekeinél, és itt, ha emlékszünk vissza a történetre, ők Jákobnak a másodrangú feleségei voltak, és a tőle született gyermekek, akik, mindjárt mondom, hogy kik voltak pontosan, mert nem biztos, hogy jól mondom, tehát a Bilha fiai Dán és Naftali, Zilpa fiai pedig Gád és Aser. Tehát, hogyha belegondolunk, akkor ennek a négy fiúnak a helyzete volt a családban talán a legmostohább. Hiszen ők nem Ráheltől és nem Leától születtek, szolgáló leánytól születtek. Ezt tudták, meg beszélték is a családba. Ők az ilyen megtűrt, talán ilyen mostoha gyermekekként vannak jelen a családba. Bizonyára az elutasítottságtól, a elvetettségtől,
sokat szenvedtek. És nem biztos, hogy annyira bölcs dolog volt, hogy éppen ezeknél a fiúknál dolgozik ugye József, mert ő, aki megjelenik ott a Dán és Naftali, meg Gád és Aser között ebben a díszes ruhájába, még inkább bántotta őket, hogy mi miért nem kapjuk ezt meg az apánktól, minket miért nem szeret ennyire a mi édesapánk. És mindig tulajdonképpen föltépte azokat a sebeket József, amik ezekben a fiúkban benne volt. Nem tudom, hogy mi éltünk-e meg ilyen sebeket, hozunk-e sebeket a családból, amiket azért az ember lehet, hogy néha egy életen át hordoz magába, és nehezen tudja túltenni magát. És ráadásul József hát rossz híreket visz az apjuknak. Itt ugye nem bölcs József, azt mondom, hogy árulkodik, hogy mi ez a rossz hír, hogy vele bántak talán kegyetlenül, vagy ahogy viselkedtek, az volt talán nem megfelelő. De hogy ahogy olvasom, hogy rossz híreket hordott, tehát az azt jelenti, hogy nem egyszer tette, hanem folyamatosan árulkodott. És hát persze folyamatosan az apa az Józsefnek elhitte azokat a dolgokat, amiket az ő testvéreiről hordott. Ugye önmagában az, hogy árulkodás, az nem tudom, hogy inkább ilyen gyerekes dolog, hogy a gyerekek szeretnek árulkodni, de azért néha még felnőttek is vagyunk úgy, hogy ha valami bennünk ért sérelem, akkor azt nem a másikkal beszéljük meg, hanem elmegyünk valaki harmadikhoz, hogy neki elmondjuk azt, hogy hú, ez az ember ezt és ezt tette velem. Ez nem a legjobb, sőt, ez nem a jó módja a konfliktus rendezésének, hisz az Isten igéje megtanít minket arra, hogy ha bennünket ér valami sérelem, akkor üljünk le az illetővel, és vele beszéljük meg. Tehát József itt helytelenül cselekszik, mikor az apjának viszi a rossz híreket, és nem, hogy megbeszélni a testvéreivel. Hát a testvéreiről van szó, hát nem tudják megbeszélni, nem tudnak leülni. Ugyanakkor meg az apa is valamilyen szempontból rosszul viselkedik ebben a helyzetben, mert ő meg megtehetné azt, hogy akkor gyertek ide fiúk, József ide, másik négy fiam ide, és akkor beszéljük meg ezt a dolgot. De nem olvassuk azt, hogy az apa itt próbálná így meghallgatni mondjuk a másik felet is. Hogy ők, az ő véleményük itt is meghallgatná. És ugye ez az, amikor akár egy gyülekezeten belül is lehet ez probléma, amikor két embernek a konfliktusából mondjuk csak az egyik felet hallgatjuk meg. És akkor a másik az biztos, hogy egészen máshogy éli meg ezt a helyzetet, de hogyha az egyik félnek a véleményét hallgatjuk, és azt el is hisszük, akkor meggyőződésünk, hogy biztos, hogy a másik a vétkes. És ha meghallgatnánk a másik felet, akkor rájönnénk, hogy azért mégsem olyan egyértelmű ez a dolog. Gyakran, főleg ilyen házassági problémákban szoktam látni, mikor valaki eljön és elkezd panaszkodni a feleségére vagy férjére, és elmondja azt, hogy micsoda rossz az én házasságom, és mennyi sok fájdalmat okoz nekem a másik. És akkor az emberben kialakulhat az a kép, hogy igen, itt ő a szegény áldozat, és a másik pedig milyen gonosz. És hogyha meghallgatja az ember a másik felet, akkor rájön arra, hogy van egy másik igazság is. És ő máshogy fogja elmondani ugyanazt a történetet. És hogy milyen jó az, amikor eljutunk odáig, hogy na, akkor most ide üljetek le mind a ketten, és most így beszéljük meg ezt a dolgot. És meglátni azt, hogy igen, hát ebben a dologban nem csak nekem van igazam, hanem a másiknak is. De hát ez nem történik meg itt ebben a konfliktus helyzetben. Jó lenne, hogyha mi bölcsebbek lennénk, mint amennyire bölcs volt itt, vagy bölcstelen volt itt Jákob a gyermekeinek az életében, vagy a gyermekei között. És akkor ezek után történik, hogy József ugye álmot lát, és elmondja a testvéreinek, ami álom ráadásul az Istentől van. És a Bibliában látunk már történeteket, amik az Isten többféle módon is vezeti az embert. Azt mondhatnánk, hogy amit József kap, az egy profécia, ami az egész életét előrevetíti.
Ugye ebből az álomból hiányzik az, hogy, ez mikor fog beteljesülni. Azt az Isten nem mondta el neki, csak azt akarta megmondani, hogy előbb vagy utóbb, vagy egyszer majd megtörténik, amikor a testvéreid majd leborulnak előtted, és hogy téged fog felemelni az Isten. De hogy ez mikor fog megtörténni, az nem derül ki ezekből az álmokból. És lehet, hogy a mi életünkben is Isten adott valamilyen kijelentést, hogy mit akar az életünkkel. És hogy megvolt nekünk is egy álmunk az életünkre, hogy, mi szeretnénk lenni, vagy mi akarunk lenni. Vannak álmok, amik azt gondolom, hogy az embernek a maga önmagában az álom nem mindig az Istentől jövő üzenet. Legtöbbször ugye nem is emlékszünk az álmunkra, hogy mit álmodtunk. Nagyon gyakran pedig ilyen zavaros képek vannak az álmainkban. Nagyon gyakran a napi események ismétlődnek meg, vagy rendeződnek az álmainkban képekké. És időnként, vagy ritkán maga az Isten is megszólalhat az álomba. És a Bibliában látjuk azt, hogy különös tisztelete volt annak, aki megértett az álmokhoz, és megfejtette az álmokat. Ugye ilyen volt Dániel, aki megfejti még a királynak is az álmát, de hát ugye József is majd ért az álomfejtéshez, ami egy különös isteni adottságnak tartották abban a korban. Ma pszichológusok is foglalkoznak álomfejtéssel, tehát van ennek egyfajta tudománya. Ugyanakkor az álomfejtésnek van egy okkult oldala is, talán hallottak erről is a testvérek, akik mondjuk az álmokon keresztül mindenféle ezoterikus dolgokat visznek be, és ez azért azt mutatja, hogy ez a terület azért nagyon ingoványos terület. Tehát, hogy itt azért vigyázni kell, amikor az álmoknak jelentőséget tulajdonítunk. Ezért is mondjuk érdekes, hogy Isten így jelenti ki Józsefnek az akaratát, vagy éppen másoknak is ezen az úton jelenti ki az akaratát. De itt az fontos dolog, hogy Isten gyermekéről van szó, arról, aki hozzátartozik, tehát nem egy más vallás, tehát nem ilyen módon kapja a kijelentést, hanem olyan módon, aki helyesen tudja értelmezni azt, amit az Isten üzen az álmokon keresztül. És aztán ugye az, hogy álmaink, ugye szoktuk használni ezt a kifejezést, hogy van egy álmom, ami valahol azt mutatja, hogy az álom az, ami cél, vagy az, amit nagyon szeretnék, amit szeretnék elérni. És hogy minden embernek van valahol a szíve mélyén van egy álom. Lehet, hogy valaki szeretne, mit tudom én, valami mesterséget kitanulni, az az álma, hogy egyszer orvos lesz majd belőle, az az álmom, hogy egyszer majd sok ember előtt fogok beszélni. Nem tudom, hogy az életünkben volt-e ilyen álmunk, hogy amikor fiatalok voltunk, mondjuk ilyen 17 éves, mint amilyen fiatalnak látjuk itt József, hogy mit álmodtunk, vagy mi volt az álmunk az életünkre. Vajon az beteljesedette, vagy valami egészen más valósult meg? Nem biztos, hogy baj, hogyha más valósul meg, mert gyakran valóban összetörnek az álmaink, mert az Isten valami egészen mást készít az ember számára. De milyen jó az, amikor meg valami meg be is teljesedik, mert az valóban az Istentől volt, valóban Istentől jövő terv volt az életünkre nézve. És akkor, amikor ugye József ezt az álmot mondhatták volna, akár József is, akár az ő testvérei, hogy hát ez butaság, tehát ne vegyük komolyan azt, amit most mondott József ezzel kapcsolatban, de hogy mind József, mind pedig a testvérei komolyan vették ezt az üzenetet. Egyrészt azért, mert nem csak egyszer történik, hanem kétszer történik. Ugye a második álomnál azt álmodja, hogy leborult előtte a nap, a hold és a 11 csillag. Tehát itt nem csak a testvérekről van szó, hanem ugye a szülőkről is szó van. Tehát, hogy az egész család, mindenki majd előtte fog leborulni. És ezt így meg is fejtik tulajdonképpen az álomnak
a magyarázatát, talán bizony járuljunk eléd anyáddal és testvéreiddel együtt, hogy földre boruljunk előtted. Tehát olyan elképzelhetetlennek tűnt ez akár Jákobnak, akár az egész családnak, hogy ez a fiatal fiú, ez a kis gyermek, hogy valóban ez fog megtörténni. Gondolkodhattak volna azon, és bárkiben mondjuk felmerülhetett volna az a kérdés, hogy mi van, hogyha ez az álom Istentől van. De itt senki nem teszi föl ezt a kérdést, senki nem gondolja azt, hogy ez Istentől van. Mindenki azt gondolja, hogy ez Jákob szívének a vágya csupán. Tehát, hogy ennyire nagyra törő, és ennyire lenézi őket, hogy ő majd uralkodni szeretne felettük. De nem gondolják azt, hogy mindez Istentől jövő terv, mind Józsefnek, mind pedig a saját életükre nézve. És ugye a történet végén ráadásul meg is jegyzi a Biblia, hogy apja pedig megjegyezte a dolgot. Tehát, hogy idáig ugye úgy olvastuk, hogy ő volt a kedvenc, akinek csináltatta azt a csodaszép kabátot, és akinek a szeme fénye volt, de most benne is egy picit valami megváltozott Józseffel kapcsolatban, hogy ő is megjegyezte ezt a dolgot magának, hogy hát ez a fiú, ez, nem tudom, mit rontottam el, vagy mi az, amit másképp kellett volna csinálni, és közben nem ismerte fel, hogy Isten valami csodálatos módon munkálkodik az ő fiának az életébe. Hát jó lenne, hogyha mi meglátnánk másik ember életébe azt, hogyha az Isten munkálkodik, és nem az irigységet vennénk észre, tehát nem azt jönne a mi szívünkbe. Van, mikor egy gyülekezetbe is valakit az Isten magasabbra emel, mint bennünket. És lehet, hogy ez nekünk rosszul esik, hogy én is vagyok elég jó, hogy miért ő az, aki mondjuk prédikál, miért ő az, aki mondjuk imaórát vezet, miért ő lesz vezető, miért ő lesz presbiter, pedig én is lehet, hogy tettem annyi dolgot, mint amit ez az ember, de hogy fogadjuk el az Istennek a terveit és szándékait, mert azok jók. És hogyha az Isten valakit úgy gondol, hogy felemel, akkor mi ne kezdjünk rá irigykedni, hanem fogadjuk el azt, hogyha valakit az Isten felemel, akkor az valószínűleg jól teszi, hogy éppen azt az ember fogja fölemelni és megáldani. Hát testvérek, körülbelül ennyi volt a szívemen, és csendesedjünk el és imádkozzunk. És imádkozzunk hát egyrészt családjainkért, hogy látjuk azt, hogy itt megint az a fajta bőstelenség, hogy a testvérek között megint van ez a viszály, hogy ebben legyünk mi sokkal bölcsebbek. És hát imádkozzunk azért is, hogy Isten akar bennünket tanítani, hogy ne pletykáljunk. Én azt gondolom, hogy a pletyka az egy nagyon sok közösséget tesz tönkre. Az, hogy rossz hírt vitt az apjának, az mondhatnánk mai szóval élve, hogy pletykált róluk. Hogy mi ne legyünk ilyen pletykásak, hogy az embert a másik háta mögött beszéljük ki, vagy kiadjuk azokat a dolgokat, amiket nekünk bizalmasan mondtak, aztán mi meg azt megosztjuk másokkal, mint hogyha rájuk is tartozott volna. Hát ezért imádkozzunk, mert ez sok problémát okozhat egy közösségen belül. És hát imádkozzunk az álmokért, hogyha van még Isten nekünk adott valamilyen álmot, ami még nem teljesedett be, akkor még hadd legyen az az álom is valósággá. Imádkozzunk néhányan most hangosan.